Makovecz Imre neve napjainkra egybeforrott Sárospatakkal. Karrierjének egyik meghatározó munkája e városban valósult meg, a Művelődés Háza és Könyvtára. Makovecz sikerét azonban számos pataki diák lobby tevékenysége előzte meg. Elsőként még 1962-ben írta le a Milyen város lesz Sárospatak című kéziratában Harsányi István irodalomtörténész egy, ahogy akkoriban fogalmazott, művelődési kombinát igényét, azt is megjelölve, hogy e nemes feladatot Sárospataknak magára kell vállalnia. 1968-ban újra erről értekezett, akkor már azzal a tudattal, hogy az általa a 960-as években alapított sárospataki diákok budapesti baráti köre minden kapcsolatát megmozgatta, hogy Sárospatak visszakapja városi rangját. Az 1970-es években helyi szinten létrehozott fejlesztési tervben már szerepelt egy kultúrközpont létrehozása. Talán erre mondják, lassú víz partot mos. Történt ugyanis, hogy 1965-től Makovecz Imre már jelen volt Sárospatakon. A Borostyán étterem, a Bodrogáruház, vagy éppen a posta és a kollégium előtt felállított kőalmák az ő tervezői munkáját dicsérik. Az akkor fiatalnak számító Makovecz 1972-ben a Váti Berkeiben pedig belekezdett a Művelődés Háza épületének tervezésébe. Nem volt könnyű dolga, hiszen az addigi trend szerint az épületeknek az univáz előre gyártott beton szerkezetből és acél rácsos tartóból kellett készülniük, hogy a felduzzasztott nagyiparnak munkát biztosítsanak. Makovecz azonban mást akart. Az elkészült kiviteli tervek láttán a kivitelező vállalat írásban kifejtette, a tervek alkalmatlanok kivitelezésre, ezért se kifizetni, se megépíteni nem akarják. A tervező iroda vezetője minisztériumi jóváhagyást követelt, Makovecz ezzel a tervével olyan területre merészkedett, amelyet senki sem mert felvállalni. Az építész más nem tehetett, közvetlenül az akkori művelődési miniszterhez, Posgai Imréhez fordult. Posgai felismerte az emberarcú építészeti gondolkodás létjogosultságát, intézkedett. 1983-ra megépült a ház. A munkát végül nem a miskolci kivitelező produkálta, hanem a Molnár György majd Novák Vilmos által vezetett sárospataki kivitelező vállalat. Makovecz Imre egyedit alkotott, megfogalmazott szintézise az alépítmény és a felépítmény viszonyáról szól. A föld karakterű, szilárd anyagú, plastikusan formált alap alakul át a metamorfózist kiváltó síktól felfelé könnyed, lebegni látszó tetővé, amely mintegy az égből ereszkedik alá, hogy védő burokként boruljon a belső terekre. A kétféle szerkezet, kétféle anyag és forma fogadja magába a belső teret és hozza létre az emberi tartózkodásra alkalmas közeget. Az épület tagolt tömegképzése miatt monumentalitása ellenére is szervesen illeszkedik a városi látképbe. Két világ ér össze benne, monolitikus alépítmény és épületre boruló, sátorszerű tetőzet, sugaras, könyöktámos formával, hatalmas csontozatszerű tartóvázzal. Az alépítmények plastikusan a földet utánozzák, hiszen abból nőnek ki. A felépítmény, mint a lombok, vékonyabb ágak, a nap, az élet szerelmét meséli el, égből ereszkedik alá. A térlefedést konzolos, hajlított fatartó szerkezettel oldották meg a színházterem két oldalán, amibe a ragasztott fa rács szerkezetet csak bele kellett ültetni. Makovecz erőteljes egyéni térformálást alkalmazott, felhasított falu, utcaszerű közlekedő tereket, a magyar parasztház tornácához hasonló funkciót betöltő, félig belső, félig külső átmeneti tereket és alagútszerű bejárati megoldásokat a sárospataki várnegyed vízikapujának arányával. A főbejárat előtti két épületszárny által közrezárt területet leburkolással, szabadtéri színházi előadások, hangversenyek megrendezésére is igyekeztek alkalmassá tenni. Az udvart lezáró két karcsú betonoszlop tetején magyar mitológiai motívumokat megidéző művekkel találkozhatnak az arra járók. Az ég felé törő csodaszarvas és az Égberagadás című alkotások Péterfi László munkái. Azt csak kevesen tudják, de Makovecz Imre számára is galibát okozott a Pataki Kultúrközpont terve.
Kirúgták miatta a Váltitól, miután megtudták, hogy egyénileg is tárgyal a kivitelezőkkel. Az akkorra már nagy számban meglévő pataki barátai és támogatói nyújtottak segítőkezet neki. A pilisi parkerdőnél kapott újra munkát, ami végül is jól jött neki. Rengeteg fára volt szükség az építkezéshez. A fát pedig a parkerdő szállította a házhoz, így Makovec közvetlenül tudta ellenőrizni az építkezés alakulását. A nagyszabású tervekkel egyébként a költségek is elszabadultak, a duplájába került az eredeti tervekhez képest. Az eleinte sok vitát és ellenállást kiváltó, organikus stílusban megépült kulturális központot végül 1983-ban átadták. Átadásán Posgai Imre művelődési miniszter mondott beszédet. Várlaki Erzsébet volt a tervek szerkesztője, Mezei Gábor a belső építész, az épület textiljei és a főhomlokzat üveg előteteje, a szemek, Szabó Marianna iparművész munkáját dicsérik. A ház nem csak a tervezőnek, Magyarországnak és sikert és figyelmet jelentett. Az épület 1983-as avatása messze vitte ugyanis Patak hírét, hiszen az építészek nemzetközi szervezete 1985. januári kairói kongresszusán az 1983-as év 10 legjelentősebb építészeti alkotásai közé sorolta. A művelődés háza és könyvtára kialakulásának kalandos története talán csak erősíti a Makovec örökség erejét. Tény, hogy munkásságának első megvalósult újítása volt a ház, ezt követően még számos épületet tervezett az országban. Sárospatakon a ma már védettséget élvező műemlék művelődés háza és könyvtárában néhány éve felújítások zajlottak. 2022-ben adták át a felújítás során megújult épületet. Ezen munkálatokat tervezőként felügyelte Sáros László György DLA Makovec Imre időben első tanítványa. A védettség okán kötöttek voltak a lehetőségek, de a közművelődési szakemberek gyakorlati tapasztalatait figyelembe vették, sőt a használhatóság érdekében még a takarítók is elmondhatták véleményüket. Azt, hogy hol vannak ma a fali csapok, a takarításhoz használt fali kutak például az épületben, azt nem mi mondtuk meg, azt nem a tervező mondta meg, hanem azt a takarítást végző kolléganők mondták meg. Tehát a moziban vetítettük ki annak idején a tervrajzokat, és ott néztük végig a különböző rajzolt fokozatokban ezeket, a mozinak az előterét, azt nem is tudom, 18-szor rajzoltuk át, hogy minden funkciónak megfeleljen. Ami nagyon fontos volt számunkra, hogy ennek az épületnek, hogy is volt ez, valahogy 35 évig, 37 évig ugye a felújításig minden ajtaja 89 cm-es volt, és az összes asztala 90 cm-es. Tehát amikor mi az egyik terembe be akartunk vinni, vagy ki akartunk hozni asztalt, akkor a 30x éven át mindig el kellett fordítani tengelyébe, kígyózni vele, visszafordítani. És nyilván ezt több ajtón keresztül kellett megtenni, mert hát, hogy a belső termekbe vittük az asztalokat. Ez például egy apró kis dolog, de hogy óriási dolog. Most ezzel kezdtük egyébként a tervezési programot, az összes ajtó nagyobb legyen, mint az összes asztal. És innen indultunk. A paraványaink azok mind-mind jó magasak, ezek a régiek, de az újak, amiket csináltattunk, azok mind 199 cm-esek, kerékkel rendelkeznek, és a 199 cm-es magasság az pont 1 centivel kisebb, mint a lift 2 méteres befogadó képessége, így aztán ezzel nincsen gond. Szétszedhető asztalaink vannak, amiket kis helyen tudunk letárolni, nem kell minden bútort kint hagyni, amikor nincsen rá szükség. Tehát ezek mind-mind olyan praktikumok, amik azt a fajta működést segítik elő, ahogy ma ez a ház ki tudja szolgálni a Sárospatak város közművelődését, vagy akár a környék és a járás kulturális programjait. Megújult az elektromos hálózat, a teljes gépészet, klimatizálták a terek többségét, modernizálták a tetőt és minden felületet a mai kor igényei szerint Makovec Imre szellemi örökségét követve újítottak meg. Makovec Imrét munkássága elismeréseként 1969-ben Ybl-díjjal, 1990-ben Kossuth-díjjal, 1996-ban Magyar Örökség-díjjal tüntették ki.
2001-ben megkapta a Korvin láncot, 2007-ben Sárospatakváros Makovec Imrét a városért végzett munkája elismeréseként díszpolgárává választotta. Utolsó pataki munkájaként tervezte a 2009-ben átadott Végardó fürdő szárnyas kapuit. 2011. júniusában halálának évében Budapest díszpolgárává választották Makovec Imrét.